Elszaporgok egy cukorkát, lenyugszok. Lemegyek Megvan a B-re, többiek, felmegyek meghalnak. A-ra, kimegyek a bunny hoppolok, anyám, kurva anyámba, AB, AB, BA, BB. Szuka! Rángotázások. Menj ki az AVP-re. De látod, hogy vak volt? Látod, egyik kezébe betakarta a szemét! Az öcskös azt mondja, én most megállapítom, hogy mi forog, mi körül, anyád a faszom körül. Várjál, Gyulám, mert azért van itt. Mindjárt kapom a fejest. Az öcskösnek, Úristen, de nincs FPS-ebb itt a pocsolyába. az öcskösnek belemásztam a köldök lyukába, geci. Semmi. Bazd meg a kurva élet! Hát a fasz... Utcsó. Nincs FPS-em, nincs FPS-em. Hol vagy? Mi ez a Jetpack Joyride applikáció? Annyira megijedt. It's alright, minden rendben van, geci van. 9-1, teljesen jó. Nagyon jó, jól érzem magam most már. Hát átestem a holdpontot. Valamit pofaját. Jaj, geci. Jaj, na jó, oké, én feladtam. Jó, gyerekek. Figyelj, amott kinézek, ott kapom. Ez ennyi? Konnektor. Ez ennyi? Ez ennyi? Bombaklá! Az egy szép szó. Ez engem geci, csak bazd meg. A pocsolyába. Szét van baszva. A gecis kurva életbe. Lá. Csak lőjék. Kiváló. Kell, nem. Ezt lemegyek, azt most itt a 6-ról, hát nem a liftet fogom használni. Szunyaghálóval együtt kivetem magam a gecibe. Mindmegette.hu. Geci agresszíve oda, és ezt lövöd, mint a gecis kurva anyját, bazd meg. Annak a tetves Daciából szökött román rabnak. A gecis kurva... Ugye utolsó leszel a mennyekből, geci. Na, Itt egy famasz, itt egy AVP. itt egy famasz. Itt egy AVP. Pussolj. Kapod a fejes spawn. Hang vagy. Nem mered. Ja! Nem hiszem el. Mondom. Jó, AVP-s halott. De hol vagy, basszalak Simon? Mexikói büfélre is. Tudom, hogy lehozza, shotgun-nal lehozza. Mondtam, hogy lehozza! Nem!